Sziasztok! Megnézzük, hogy a valaha szeretett személyetekkel mi a helyzet, mit lehet tudni ezzel az Excel, aki hát ott van a szívetekben. Egészen biztos, mert itt vagytok és nézitek, és kíváncsiak vagytok rá, hogy mi van vele, mi van benne, mire gondol, mit érez, és vajon gondol-e még rátok, érez-e még irántotok valamit? Ez a kérdésünk, amiket most felteszek, és a kártyák válaszolnak rá. Úgyhogy hozzá is kezdünk, lássuk, hogy mi a helyzet ezzel az Excel, mit lehet róla tudni, mi van vele most. Mi van vele most? Úgy tűnik, belevetette magát a mindennapokba, a hétköznapok világába, a szokásaiba, azokba a dolgokba, amit úgy rutinszerűen csinálhat, amihez úgymond nem kell gondolkodni, nem igényel tőle különösebb belső munkát, egyszerűen csak teszi a dolgát egyiket a másik után. Vannak olyanok, akik ezt mondjuk úgy vezetik le, hogy munkában, hogy túlhajszolják magukat a munkában, vagy minden figyelmüket a munkára fókuszálják, ahogy itt is a középső lapként a katonatiszt ott van, hogy ez nagyon-nagyon fontos helyet foglal el az életében, de lehetséges, hogy egyeseknél ez nem a munkát jelenti, hogy ez van a fókuszban, hanem a köztetek lévő, vagy hát egyfajta távolságot is, ami őt távol tartja attól a helytől, ami ő neki az otthon, ami ő neki a család, vagy pedig, ha nem távol tartja, akkor éppen eltávolítóban van ettől a helytől, úgyhogy lehetséges olyanok, hogy olyan típusú mindennapi tevékenységbe kezdett, ami mondjuk ennek a szituációnak a fellazulásához vezeti őt majd. Nem biztos, hogy tudatos, de most úgy tűnik. Na, akkor megnézzük, hogy mi ez az katonatiszt itt, mit jelent. Hát nagyon sok félelem van benne, szinte beteges már ez a félelem, vagy ez a féltékenység, ami egy kapcsolattal van összefüggésben, és meglehetősen régóta van benne ez a félelem, vagy ez a féltékenység, és ez mondjuk, hát nem úgy tűnik, mintha a szűnőben lenne, de akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség, mire vonatkozik itt, mert hogy itt most lehetséges, hogy egy korábban lezajlott vitára, egy olyan párbeszéden jár az esze, vagy olyanra gondol, ami hát nagyon valósult el, ami nagyon rosszul érintette őt is, meg a másik szemét is. Ez még akkor lehetett a múltban, vagy hát abban a korábbi szakaszban, ez lehet tegnap, lehet a múlt héten, lehet pár hónappal ezelőtt, tehát így a múlt itt jelen esetben ugye jelentheti ezt mind, kinek mi a múlt. Szóval az a lényeg, hogy egy olyan vitára utalnak itt a lapok, ami mindkettőjüket nagyon felzaklatta, és mindkettőjüket nagyon
nagyon rosszul érintette. Na de itt megnézzük az örvendezést, hogyha itt ennyire negatív, már pedig ugye látszik, hogy itt nagyon nem jól érzi magát, akkor mi az az örvendezés itt az elején? Igen, ami jött közben, hogy kifelé viszont egészen más mutat. Kifelé azt mutatja, hogy minden szuper, minden nagyon jó, azt kommunikálja le, hogy már lehet, hogy magának is, hogy, hogy nem érdemes szeretni, nem érdemes így érzelmeket vinni semmilyen kapcsolatba, inkább maradjunk meg annál, hogy amit hoz a pillanat, akkor élvezzük ki a pillanat örömét, azt hagyjuk az egészet elmenni oda, ahova akar. De hát, mint ahogy mondtam, tehát, hogy ő most pillanatnyilag olyan állapotban van, hogy beleengedi magát, ami jön abba, és itt a katonatisztnél mondtam, hogy ez itt nagyon fontos az életében. Lehetséges, hogy itt, akinél van meglévő kapcsolat, ott vannak benne őrült nagy kétségek azzal összefüggésben, őrült nagy félelmek, hogy hova viszi őt, viszont újra és újra ott köt ki, hogy akkor maradjunk itt, mert ez a biztos. És ezzel megint csak összefüggésben van, amit itt az örvendezés és a váratlan öröm mutat, hogy hát az a tuti, úgyhogy ott ezzel zárja le azt a gondolatmenetet újra és újra. Na és akkor lássuk, tehát itt azt láttuk, hogy ő nem mer kockáztatni. A világon semmit sem, de hát, hogy ezt ismerem, ezt tudom, lehet, hogy itt nem jó, de ez itt legalább meleg van, aztán nem raknak ki az utcára. Na de megnézzük, hogy ehhez hogy jössz te? Veled kapcsolatosak-e ezek a gondolatok, vagy te inspirálod őket erre a gondolatra, vagy egyáltalán mi közöd neked ehhez? Van-e közöd? Úgyhogy az a kérdés, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre? Ez a kérdés, hogy az ex hogyan gondol a nézőre? Valamilyen lelkiismereti akadályai vannak neki, ami őt hát teljességgel elbizonytalanítja. Ugyanakkor pedig azt látom, hogy a távol lét, vagy a távolság kettőtök között az őt kétségbe ejti. De akkor megnézzük itt a bírót, hogy mit jelent itt ez a bíró. Kétségbejti. Valóban, mert nem bírja, nem tudja eldönteni, hogy mi legyen. Akkora változásra volna szükség az ő részéről, akkor a gondolati változásra, amire ő pillanatnyilag nem képes, pedig nagyon-nagyon szeretné, és én még csak azt sem tudom mondani, hogy tényleg nem szeretné, csak egyszerűen nincs rá, nem képes még. Ez az az állapot, amikor az ember még nem kapott elég pofont, amikor még nincsen meg benne az az alázat, ami ahhoz kell, hogy ő bármit elfogadjon az élettől. Nagyon-nagyon sokat kibírunk a komfortzónánk megtartása érdekében, és most megint csak a saját életem jut eszembe, hogyha ebbe azt, amit érzékelek most, hogy az érzés az honnan ered, melyik életszakaszomból, melyik életpofozás előtti időszakból,
és még ott azt hittem, hogy rosszul mennek a dolgaim, de aztán bemutatta a sors, hogy jó, de hogy van ettől rosszabb is. És tényleg van. És ő nem tart itt, és nem törnék pálcát felette, hogy miért tart ő még itt. Nagyon nehéz ez az élethelyzet. Nem tart itt. Na de megnézzük akkor itt a lelkészt, hogy milyen nehéz, miért van itt ez a... Hát igen, itt azért, na itt van, az volt az elején, ugye, hogy nagy lelki akadályokat él meg. Hát az a lelki akadály, hogy amit itt is mondtam, hogy neki ki kell üríteni magából mindazt, amit ő úgy él meg, hogyha az történne, akkor az hiány, és akkor azt ő nem akarja. Tehát ez a félelemtől és a fájdalomtól való mérhetetlen félelem a fájdalomtól, tehát ez a mérhetetlen félelem a fájdalomtól, meg az ismeretlentől, meg az, hogy mi lesz ezután, ez nagyon-nagyon ott van benne, és ez az, amit veled kapcsolatban érez. Lehetséges az, hogy ez volt a szakításnak is az oka tulajdonképpen, hogy ő nem merte megkockáztatni az ismeretlent, nem merte megkockáztatni azt a következő lépést, mert nem tudta, hogy hová vezet az a következő lépés, és ezért nem tud vele mit kezdeni. Teljesen kétségbe van tőle esve. Nagyon-nagyon. Az látható. A betegségre kérnék szépen még. Valószínűleg azért van benne ezek a nagyon-nagyon nagy akadályok, és azért vív magában ekkora küzdelmet ezekkel a dolgokkal, mert olyan családi, vagy olyan dolgokat kérdőjelez meg magában, amit gyerekkorában tanult, amiről azt hitte, hogy az kőbe van vésve, hogy az megmásíthatatlan, hogy azt ő képtelen lenne bármilyen körülmények között is tehát változtatni rajta, és most látható, hogy elgondolkodik azon, hogy mi van, ha azok nem igazak, mi van, ha azok már nem helytállóak. És hát ezek már önmagában is ilyen rebellis gondolatok, na de az egész világunk és a következő 30-40 év az erről fog szólni, hogy fenekestől fordítjuk fel az egészet. Én például, ha néha nézek külvilágot, és nem csak a magam életével, illetve ezzel ilyen dolgokkal vagyok elfoglalva, azon kapom magamat, hogy embereket azt látom, mint amikor a francia forradalom idején a barátok egyszer csak egymást fejezték le, mert egymás torkának esnek. Szóval, hogy és ugyanaz a világ. Tehát energiaszinten most hasonló energiák vannak körülöttünk, és láthatóan ismétlődnek az események, csak mondjuk nem a Bastille tövében történik mindez, hanem máshol. De ez benne van így a családi szinteken is, a közvetlen környezetünkben, benne van a nagyobb összefüggésekben, minden szinten. Tehát, hogy ez így magunk belsejétől egészen a nagy világ mindenségig itt van, és ő ugyanezt éli meg magában. Tehát, hogy itt teljesen szembe megy azokkal a dolgokkal,
amit ő korábban megmásíthatatlan értéknek élt meg, és nem tudja ő sem, ahogy sokunk sem tudja, hogy hogyan lehet ebből a kétségbejtő helyzetből kilépni, ő sem tudja, hogy hogyan. És mindenképpen van hozzá közöd, mert vele azzal kapcsolatosan jöttek ki ezek a lapok, vagy ezek az érzések, gondolatok, hogy mit gondol rólad. Hát mindenképpen te inspirálod valahol, ha nem is direkt módon, de valahol a háttérben a te személyed az, akit ilyen gondolatokra késztet. És a háttérben azért ott vannak az érzések, így megmutatom, ez van a kártya alján. Valószínűleg vannak érzései, amiket még így vagy nem mond el már még, vagy nem is mondott el, de vannak olyan érzések, amivel nem tud mit csinálni, és ilyen gondolatokra késztetik őt. De akkor megnézzük, hogy tényleg milyen érzések ezek. Szóval ez az ex, ez hogyan érez a néző iránt? Erre vagyunk kíváncsiak. Mit érez ez az ex a néző iránt? Ezt kérdezzük, erre keressük a választ. Hogyan érez ez az ex a néző iránt? Hát bármit is érez, az biztos, hogy nem egyértelmű, és nem kellemes. Egyszer fent, egyszer lent, ezt a hullámvasút érzést érzékelem. A középpontban ezek a családi mintái, és aminek szeretne hátat fordítani, de ha hátat fordít neki, akkor meg ezt a fajta szerencsétlenség érzést éli meg, tehát hogy akkor nem érzi, nincsen komfortjában, nem érzi jól magát. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a ház. Mit jelent itt középpontban ez a ház? Nagyon is érdekes és fontos így az érzéseknél. Ó, szegény. Azt érzékelheti, hogy ha ez nélkül, tehát ez a ház, ez a családi háttér nélkül ő semmi. Tehát ő neki, ugye az előbb ott az jött ki, hogy azt megkérdőjelezi, hogy jók-e azok, amiket ő gyerekként tanult, jó-e. Ugyanakkor pedig, ha ebben mélyen belegondol, akkor anélkül ő úgy érzi, hogy semmi és senki. Hogy ő nem tud anélkül létezni. És egyes esetekben arról van szó, hogy ha neki itt van párkapcsolata, hogy neki egy törvényes kapcsolódás, az nagyon-nagyon fontos az életében. Hogy az, vagy az, hogy veled beszéljen róla, vagy az, amit ő törvényes kapcsolatként él, azt valakivel meg tudja beszélni, hogy az mit jelent, hogy hogyan élje azt ő meg, hogy ne ürességként élje meg annak a hiányát, vagy annak az ürességét, mert még azt is jelenti, hogy ha van kapcsolata, akkor hiába van, ha ő ezt úgy éli meg, hogy teljesen kiüresedett. Na és akkor megnézzük, hogy mit jelent itt az bosszúság. Hát az előbb hasonló jött ki. De úgy látom, hogy itt azért az égiek beleszólnak ebbe a dologba, és nem véletlenül vannak neki ilyen össze-vissza zavarodott érzései, bizonytalanságai, mindenféle nehézségek, hanem úgy látom, hogy azért ebben bőven benne van a föntieknek a keze. Na hát akkor az előbb, amit mondtam, hogy milyen energiák vesznek körül bennünket,
és engem arra emlékeztet, és azt látom, akkor úgy látszik, hogy ez így összejön. Na és akkor az özvegy férfire kérek még. Kivonul az életből, kivonul az egész... Azon gondolkodik, hogy hogyan tudná hátrahagyni az érzéseit, hogy ő ki tudjon vonulni mindebből, ebből az egész szörnyűségből, ami őt körülveszi, amit ő nem bír meghaladni, megoldani problémát. Ugye az előbb volt az, amikor azt mondtam, hogy engem emlékeztet egy saját életbeli élményre, és valahogy most is ennek az alátámasztást érzem, hogy ő is egy ilyenben van, hogy egyszerűen kifutna a világból, de tényleg. Szóval, hogy mindent hagyjon hátra, és hagyják őt békén, hadd fusson. Nagyon nem akarja, és nem azért, mert nem akar szembenézni, hanem egyszerűen nem tudja, hogy merre nézzen, mit csináljon. Ez az, amit mondtam, hogy ő neki a gyökerei, itt volt az előbb, hogy a gyökerei amit ő most átél, erre nincs magyarázat. Tehát erre nincs neki magyarázat, nem tud vele mit kezdeni, ezért van benne ez, hogy világá futna érzés. Szerintem már találkoztam néhány emberrel, akinek voltak hasonló vagy időszakai, úgyhogy ő is most egy ilyet él meg, mindamellett, hogy láthatóan mély érzéseket táplál ilyen. Tehát van benne szeretet, van benne vágy irányodba, de egyenlőre ezzel ő nem nagyon tud mit kezdeni, de megnézzük, hogy hogyan alakul a következő időszak, a következő 1-2 hét, mit tudhatunk meg. Ez az ex a következő 1-2 hétben a nézővel kapcsolatosan milyen lépéseket tesz, lesz-e neki bármilyen lépés, milyen lépések várhatók, mire várhat a néző, mire számíthat a néző az ex régi, vagy ex részéről, a régi szerelmed részéről, mire számíthatsz. Elég sokat gondolkodhat azon, hogy hogyan gördíthetné el az akadályokat, ami egyenlőre akadályozza őt abban, hogy veled újra kezdje, vagy veled bármit újra indítson. Na, vagy te veszteségre kérnék szépen. Azzal kezdtünk, hogy ő egyenlőre a hétköznapi rutinjába próbál bele menekülni, és ott azzal elterelni a figyelmét a problémáiról, és itt megint azt látom, hogy a rutinnak az érzelem kiürítését, a rutint az érzelem kiürítésére, háttérbe szorítására használja fel, mert nem tudja továbbra sem, hogy hogyan tovább, hogy mit csináljon. Na itt a gondolatra kérnék szépen még, hogy eszébe jut-e vajon bármi olyasmi, amit én így most mondtam, vagy fog-e ilyesmivel. Hát eszébe juthat, persze. Látható, hogy ő is rájön arra, hogy neki gyökeresen meg kellene változtatnia a gondolkodását, azokat a dolgokat, amit ő a múltban elhitt, amit a múltban jónak vélt, és ahogyan a múltban viselkedett, azt ő neki teljesen meg kellene változtatni. De az, hogy már gondolkodik rajta, hogy az ő
életében keresse a saját problémáinak a megoldását, az már egy nagyon-nagyon pozitív. A te szempontodból nem mondhatom ezt, hiszen nem jelenti azt, hogy ő visszafordul, ha várod még vissza, nem jelenti azt, hogy visszafordul, minden esetre azt igen, hogy ő kezdi felismerni, hogy magának kell változtatni a dolgokon, és nem várhat égi csodára. Korábban még voltak sokszor olyan kirakások, hogy várja valaki a sült galambot, és hogy majd az égiek közbeavatkoznak, de nem fognak közbeavatkozni, mert ők csak akkor avatkoznak közbe, amikor már nagyon-nagyon letért az útról valaki, és mondjuk úgy van megírva az élet tervébe, hogy ott már meg van engedve, hogy közbeavatkozzanak, ahogy nálam is történt, tehát én is elmentem a falig, és elértem arra a pontra, amikor már be volt tervezve, hogy na hát, ha eddig itt nem csinálom meg a dolgomat, akkor bizony ott közbeszólnak, és az nagyon-nagyon fájdalmas tud lenni. Hát remélhetőleg ő sem és ti sem juttottok el ide. Ha ebben tudok nektek segíteni, ezekkel a tapasztalatokkal, és most már sokat tanultam azóta, mert hogy onnan tudom, hogy mi történt velem, hogy én ennek hatására kezdtem el ezzel foglalkozni, mert ezzel kellett volna már sokkal korábban, de ezt mindig így elhesegettem magamtól. Szóval, hogyha ebben tudok nektek segíteni, bármiben, ilyen kártyákkal, meg energiákkal, összefüggésben, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, ott tudtok keresni engem. Ha megírjátok a véleményeteket, a gondolatotok arról, hogy ezt, amit itt láttunk, kifutok a világból, hányan érzitek vajon ezt? Tényleg olyan gyakori, vagy sokkal ritkább, mint ahogy azt én feltételezem? Ennek nagyon örülnék, hogyha megírnátok a kommentben, mert most úgy feltételezem, hogy szerintem sokszor sokaknak van ilyen gondolata, de ez csak tényleg az én megérzésem egyelőre. Kevés tapasztalat, vagy hát jobb lenne több tapasztalat ebben a témában, úgyhogy szívesen olvasom, hogyha erről írtok, mint ahogy szívesen látom a lájkot és feliratkozást és azokat a megnyilvánulásokat, ami segíti a csatornát abban, hogy a YouTube számítógépe azt előre sorolja és megmutassa másoknak is, és minél több embernek, hogy hát ha van benne számukra is mondani való, ezzel tudjátok őket is segíteni, a csatornát is segíteni, és így állítsuk helyre közösen az életben az energia egyensúlyokat, mert ha szóval minden picibe kezdődik, mint ahogy ott is mondtam, hogy ami kicsiben ott van, abból nagyok lesznek, és a nagyban is megjelenik, tehát hogyha ilyen gyakran válok el azt, hogy én ingyen kapjak valamit, akkor egyszer csak az élet egy hatalmas pofont ad, hogy akkor na tessék, most fizesd vissza, csak mondjuk nem like formájában, hanem a félkezed vagy egy baleset formájában, tehát ez így nem túlzok. Tehát hogyha összegyűlik sok apróság, amit folyamatosan ingyen kértem, vagy kaptam, elfogadtam, akkor azt meg kell fizetni. Ez a karma törvénye, ez az ok-okozat törvénye, hogy meg az egyensúly, hogy mindent egyensúlyba kell hozni, és akkor ha másképp nem megy, akkor így működik. De itt van a lehetőség, úgyhogy köszönöm, hogyha itt vagytok, és akkor amíg legközelebb találkozunk, addig és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!